megsértette magát, ennek a hatásai még most is látszanak. Na. Igyó vizet aló! Na, halljuk a hangotokat, emberek! Összeültünk, összedugtuk a fejünket, a reggel 4-kor már le is feküdtünk, egy kicsit pihentünk, Sanyikán kicsit többet pihentett volna. Na de nem baj, itt vagyunk, mindenkinek jó kedve van, mindenki jó hangulatban van, mindenki együtt vagyunk. Együtt vagyunk! Magyarok vagyunk! Magyarok a kezünk, telik az idő. Nem igaz, kedves Sándor? Na, nekünk még sok dolgunk van ma. Elkezdeném elmondani azt, amit a tegnap este kiötleteltünk. Egy páran. Táncsicsról ne feledkezzünk meg, jó? Majd juttassátok mindenki eszébe, egy kicsit ordibáljuk az utcán, hogy menjen el a népeknek a fülébe, jó? Ne hagyjuk bent, ez nagyon lényeges dolog. Ez csak most eszembe jutott. Tehát egy csomó mindent ötleteltünk, egy csomót dolgoztunk. Hát még kicsi, hol van az a víz? Megittad mind? Kicsi vizet legyetek szívesek, még postázzatok onnan, jó? Ne vizet, unikó. Te már fizetsz egy körtnek, kisdén? Kutya harapás szőrével, azt mondja Sándor. Na szóval, sokat-sokat beszélgettünk, írogattunk, és egy kicsit... Halljuk! Kicsit próbáltunk. Halljuk! Jó. Szóval... Halljuk, jókait! Figyeljetek ide, leegyeztünk 12 dolgot. Jó? Ezeket most felolvasnám, lássuk egyetérte mindenki. Ezt fel kéne olvasni, ki kéne tűzni mindenhova, minden emberhez el kéne juttatni, rendben? Halljuk! Szóval, halljuk! Kedves embereim! Európa minden népe boldogul, úgy érezzük, hogy boldogulnunk kell nekünk is, igaz-e? Úgy van! Igen! Szabadságot a magyar népnek! Szabadságot! Legyen béke, szabadság és egyetértés! Tehát, ennek értelmében 12 pontot írtunk össze, és ebbe belefoglaltunk egy pár követelést. Követeljük a jogainkat, melyeket eddig elvontak tőlünk, és kívánjuk, hogy legyenek azok közösek mindenkivel. Egy! A sajtó szabadságát kívánjuk legfőképpen! Szabad sajtó nem lehet cenzúra nélkül, illetve cenzúrában. Szerintem jobban írom a szabadságát. A sajtó szabadságát a cenzúra eltörlésével! Kettő! Felelős minisztériumot Budapesten! Felelős minisztériumot Budapesten! Harmadik pontunként évenkénti országgyűlést kívánunk összehívni Pesten, tehát országgyűlés. Negyedik, a törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben mindenkinek! Ötödik pontként kívánjuk, hogy a nemzeti őrség nyomban fölállítassék, és védje a hazáját minden férfi! Férfiak, megvédjük-e a hazát? Megvédjük! Hatodik pont, közös teherviselés! Hetedik, úrbéri viszonyok megszüntetése! Nyolcadik pontként, esküdszéket kívánunk képviselet alapján! A kilencedik pontunk, nemzeti bank! Kinek kell itt nemzeti bank? Menjen benne nekem egy szám! Lesz Sándor, odaírjuk a tiéd! Jó! Hol tartottam? A nemzeti banknál, igen? A tizedik, a katonaságunk! Esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket pedig küldjék haza innen! Menjen! Politikai státuszfoglyok bocsátassanak szabadon! Táncsics! És az utolsó pont,
amiben megállapodtunk még a tegnap este, és leírtuk, Unió Erdély és Magyar Hon között! Unió! Ezeket a jókat követeljük, Isten nevében egyenlőség, szabadság és testvériség! Egyenlőség, szabadság, testvériség! Szabadok, ez a kérdés, válasszatok! A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig. Kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang emberki, hogyha kell halni emberkinek, drágább rongy élete, mint a haza becsülete! A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard, és mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk! A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez! Mit rákentek a századok, levossuk a gyalázatot! A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak is. Áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. Magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Nem leszünk! A magyarok! A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Kedves fiatalok! Menjünk ki a térre! Menjünk ki a központba! Menjünk ki a Patkóba! Énekeljük! Kiabáljuk!